Sziasztok! A mai videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan vágjuk ki ezeket az embereket, és rakjunk más háttért mögé. Először válasszuk ki oldalt a kijelölő eszközök közül a lasszót, aztán kezdhetjük is a kijelölést. Most, hogy kivágtuk az embereket, már csak nyomnunk kell egy Ctrl+X-et vagy Ctrl+C-t. Kiválasztottuk a háttért, csak nyomnunk kell egy Ctrl+V-t, és meg is van a képünk az új hátterével.